Megyem. Már megyem, várjál már. Itt van a DJ is, ki vagy? Hát, az. Ez? Ki? Cicis. Te? Béla baszta. Béla baszta. Te? Nem szóra. Csak egyet mutassál, gyere vissza gyors sarokba. Yeah. Vissza ide. Minket nem is vettek a Vigyázz, gyors! Ide ülj rá erre. Na, gyorsan! Jó. Rajzot csinál. Nézd ide Béla. Na, gyorsan! Na mi már még? Várjál. Yeah, yeah. Yeah, girl. Mi? Can you hear that? Can you hear that? Bemegy Egy szekrénybe. 5 másodpercig elég. Maradj bent a szekrénybe. Are you sleepy? Take a nap. You're not afraid of the dark. You hear the just not. I'm not. It's like round the killer's not. What be smells like time. This plenty more. With some here comes more.